Mindenki Akadémiája színpadán dr. Rozivál László, orvos. Szeretettel köszöntöm Önöket, és remélem, hogy nagy élményben lesz részük, mert ma veséről lesz szó, és én 1970-ben diákkorom óta vesekísérleteket csinálok, hogy jobban megértsük a veseműködést, azért, hogy Önök elkerülhessék a vesebetegségeket. Dr. Rozivál László szerint sok olyan biológus és orvos van, aki gyerekkorában bogarakat gyűjtött, vagy éppen órákig hasalt a fűben, hogy tanulmányozza a növényeket. Ő nem ilyen gyerek volt. Így senki nem is sejtette, hogy egyszer majd orvos lesz belőle. Buszsofőr, tűzoltó, vagy épp fizikus szeretett volna lenni, de a papi hivatás is érdekelte. A családi legenda szerint egy fényképész jósolta meg a foglalkozását. A régi időben az úgy volt, nagyobb családoknak volt házi fotográfusuk, és az Üllői 11-ben volt a Szenzikék, egy nagyon szép szezessziós bolt volt, hatalmas ilyen fa fényképezőgép, amikor lekapták, és egy-kettő, és akkor visszakapták a sapkát. Mert elég az hozzá, hogy ugye mi négyen voltunk gyerekek, nem voltunk, hanem vagyunk, és én vagyok a harmadik, és valahogy nagyobb fejem volt az első kettőnél, és édesanyám tolt be egyszer a Szenzikék a fotósokhoz, és mondta sírva, hogy ő attól fél, vízfejű az a gyerek, hogy mi lesz vele, ha ez tényleg vízfejű. És hát ugye a fotográfusok az néztek, és az édesanyám mindig azt mesélt, hogy egyszer csak megszólaltak, etuskasog, se aggódjék. Ebből a gyerekből professzor lesz. Gimnazistaként még úgy gondolta, hogy az orvosokat messziről fel lehet ismerni, és bár a biológia sem volt a kedvenc tantárgya, valamiért mégis az orvosi egyetemre adta be a jelentkezését. Azt egyértelműen éreztem, hogy az egy nagyon-nagyon izgató dolog, hogy az élet, hogy az hogy is van a sejtek, a növekedés, az agyműködés, az egész élet, ugye, hogy az, szóval mi a titok, ugye, a végső titkokat az ember állandóan kutatná. Az egyetemen kedvenc professzorához jelentkezett tudományos diákköri munkára. Ő vesekutatással foglalkozott. Rozivál László bevallása szerint ennek köszönheti, hogy rátalált a nefrológiára. Arra a területre, amely a mai napig foglalkoztatja és lelkesíti. Szeretném meggyőzni Önöket arról, hogy a vese az egyik legfontosabb szervünk, és általában az emberek nem ismerik, ami nagy gondot okoz, mert nem tudnak védekezni a betegség ellen. Őszintén remélem, hogy az előadás meghallgatása után ez megváltozik. Rozivál László orvosként több külföldi egyetemen kutatott és tanított. Dolgozott a Bergeni Egyetem Élettani Intézetében, majd családjával együtt több mint 2 évre az Egyesült Államokba költözött, ahová aztán később többször visszatért. A nevéhez fűződik a cigányorvos képzés és a jelnyelvi kommunikáció kurzus elindítása. Számtalan kitüntetése van. 2012-ben Széchenyi díjjal ismerték el munkásságát. 2014-ben Hassan Rouhani iráni elnöktől személyesen vehette át a legmagasabb tudományos elismerést. Itt már a Semmelweis Egyetem kórélettani intézetének egyik laboratóriumában vagyunk. Ebben a rózsaszín folyadékban sejtek úszkálnak, mi pedig emberi vesesejtek, speciális vesesejtek, olyanok, amelyek az érfalát, sőt a glomelus, tehát a vese egységeinek, amelyek működési egységeinek a belső felületét fedi, alapvetően meghatározva az vizeletelválasztás mechanizmusát, amit mi tanulmányozunk, és azt szeretnék tudni, hogy hogyan lehetne elősegíteni ezeknek a sejteknek az áteresztő képesség váltását, azaz mi és hogyan szabályozza. Rozivál László mind a kutatásait, mind a megelőzést fontosnak tartja. Ezért is alapította meg a Nemzetközi Nefrológiai Iskola mellett a Magyar Vese Alapítványt. A professzor úgy gondolja, ahhoz, hogy valaki teljes életet élhessen, a veséje egészségére is figyelnie kell. Ma azon senki sem csodálkozik, amikor elmegy orvoshoz, hogy koleszterint mérnek, és ugye esetleg az öreg asszonyok is arról beszélnek, hogy a te koleszterined milyen, meg a te súlyod, meg az ilyen index, az index, de az, hogy a kreatinin szintje, tehát hogy a vese paramétereket jelző értékek milyenek, ezekről nem beszélnek,
Tehát a vese fontosságának az elterjesztése, ez a, mikor a vese alapítványt létrehoztam, ez ennek az egyik oka volt, hogy a társadalom lássa be és foglalkozzon vele. Rozíván László felesége mérnök, tanár. Három lányok van. A professzor korábban szabad idejében szívesen festett, ma inkább csak gyűjti a különleges festményeket, na és a könyveket. Az ecseri piacon számtalan kincsre lelt az elmúlt években. Többek között egy olyan kiadványra, amelyben Semmelweis Ignác különleges serlegéről olvasott. Egy fotót is talált róla, ennek alapján pedig egy ötvöstől megrendelte a serleg mását ezüstből. Majd tisztelete jeléül a Semmelweis Egyetemnek ajándékozta. A pódiumon dr. Rozíván László és témája a vese nem mese. Gondolták volna, hogy ma Magyarországon minden tizedik ember vese elégtelenséggel él? Ne ijedjenek meg, ez nem olyan, hogy azonnal dializálni kell, de már csökkent a veseműködésük, és ez egész Európában így van, a fejlett világon, és nagyon fontos tudni, hogy aki magas vérnyomásos vagy cukorbeteg, ott még gyakoribb, ott minden ötödik vagy harmadik. De a jó hír az az, hogy a vesebetegség megelőzhető. Nagyon érdekes, hogy nincs benne semmi speciális. Ugyanúgy, mint ami a szívnek segít, az a vesének is segít, mozogni, inni, sportolni, nem dohányozni, de ami a legfontosabb, hogy a kreatinin szintet rendszeresen ellenőrizni kell. A koleszterint már megtanulták, megszokták a szív esetén, a vesében ez a kreatinin. Ne feledjék, az a márker. A vese az egy olyan fontos szerv, hogy ezt az ősi egyiptomi hieroglifák is már, mint temetkezési ajándéktárgyat ajánlják, és a különböző áldozatok közben ezeket használták. Ráadásul a Bibliában is szerepel, azt mondja, próbálj meg, Uram, kísérts meg, s vizsgáld meg a veséimet és a szívemet, mert ebben az időben a veséről és a szívről azt gondolták, hogy ez az érzés, a gondolkozás, az élet, minden. A 15. században még mindig azt hitték a japánoknál, hogy ez az élet kapuja. Én nemrég tartottam ott előadást, és egyetértettek velem, hogy még ma is néha azt hiszik. Ez, hogy vizsgáld meg, Uram, a vesémet, ez a mai magyar nyelvben is még szerepel, gondolkozzanak, a veséjébe látok valakinek, ugye? Tehát, hogy minden mögé látok. Nagyon régi kérdés, hogy vajon az agy, vagy a vese a fontosabb. Ugye minden szervünket magától értetődően mindenki tudja, a központi idegrendszer irányít. A vesében fordítva is van. A vesétől az idegrendszerbe impulzusok, idegszálak mennek, és visszafelé is van jelentés, és a központi idegrendszer agytörzsének a szimpatikus aktivitását részben a vese határozza meg, jelezve, hogy a vese az egy nagyon fontos szerv a szervezet működésében. Mi a viszonya a szívvel? Van egy mondás, a vese alapítványoknak van egy úgynevezett világvese napja, minden évben egy nap, és az egyik évben az volt a szlogen, hogy vigyázz a vesédre, hogy megelőzd a szívhalált. Ezen az ábrán látszik, hogy amikor a vese funkció az egy szűrlet, ugye tudja, mindenki tanulta a gimnáziumban, hogy egy szűrlet képződik, napi 180 liter, ami nem jön ki, hanem visszaszívódik, és ami a szűrletből, mint kiválasztandó végtermék, az benne maradott a csövecskékben, de ami visszaszívódik, az 179 liter, akkor egy litert pisiltünk. Tehát ez egy funkció, a filtráció, ez a fő működés. Ha a filtráció csökken, akár egy picit is, akkor a halálozás, a szív halálozásnak a valószínűsége nagy mértékben megnő, tehát nagyon sok váratlan szívhalál mögött a vese károsodás áll, amit nem is mindig veszünk észre. Na most mi a legfontosabb feladata a vesének? Mindenki tudja.
Aki iszik 5 liter sört, annak is kell jönnie. Hát ez a vese feladata, tehát a só, víz, hártartás szabályozása. Borzasztó nehéz, mert a szervezet egy teljesen nyitott valami, amiben bemegy, kijön, folyadék a bőrön keresztül, kilihegem a széklettel, és így tovább, és közben állandóan biztosítanunk kell a só-víz hártartásnak azt a belső egyensúlyát, amiben a sejtek tökéletesen tudnak működni. Az egyik ilyen nagy szabályozási gond, hogy van a keringő vér, és van a szövet közötti víz, és aztán vannak a sejtek, amelyek védik önmagukat. Minden egyes sejtnek, mint az egysejtőeknek önálló ozmotikus aktivitással rendelkező szabályozási mechanizmusa van, és ha véletlenül kint változtatunk valamit, akkor ő az ellen védekezni fog, az ozmotikus aktivitás befolyásáson keresztül. Ugye azért nem hal meg, aki 5 liter sört iszik, mert kijön belőle. Ugyanakkor a hírek a nemzetközi folyóiratokban meghalt valaki, mert vízivó versenyt, sörivó versenyt rendeztek, és így tovább. Hogy lehet az egyik meghal, a másik ember pedig nem hal meg? És Magyarországon is most volt ugye a maratonfutás, és utána néztem, senki se halt meg, nem úgy, mint Bostonban. Tehát a bostoni maratoni futók futás után ezek az igazán erős legények időnként néhányan meghaltak. Azért haltak meg, mint utóbb kiderült, sokáig nem tudtuk, mert az történt, hogy túl sok vizet ittak futás közben, benne van a levegőben, mindenki cipel a kis vizet iszogat, és ha nem jön ki a víz, azaz iszik, de nem pisil, akkor mi történik? Fölhígul az az állomány, amelyben a sejtek úsznak, és akkor kint a nátrium tartalom a sejten kívül alacsonyabb lesz, mint a sejten belül, ennek megfelelően az ozmotikus erő behajtja a vizet, és földuzzadnak a sejtek, és ez a duzzadás, ez beékelődést okoz a zárt agyvelőben, a nyúltvelőnél az életfontosságú központok neki szorulnak a falnak, és az illető meghal. Ott az ábra másik részén lehet látni nagyon érdekesen egy tornatanárnőnek az agyáról való MR felvételt, amelyben látszik a felső baloldali képen, ott nincs is gírus, nincsen szerkezet jóformán, szinte kitölti az egész üreget, és akkor utána, amikor gyógykezelték, amikor a vizeletet megcsapolták a vizet, visszaállt az egyensúly, akkor visszaállt az egész rendszer. Mit jelent ez? Hogy olyan esetben, amikor valaki valamilyen oknál fogva nem tud vizeletet elválasztani, akkor ne igyon túl sokat. De hogy van ez, hogy hol tudunk elválasztani vizet, hol nem? Hát amikor valaki kártyázik, akármilyen izgalomban van, 4-5 liter sört megiszik, és mind kijön. Igen ám, de egy maratoni verseny az egy abszolút vészreakció. A természet úgy alkotta meg a rendszert, hogy a vészreakció alatt olyan anyagok szabadulnak fel az idegrendszer, ami megakadályozza a vizelési ingert és a vizet elválasztást. Hosszú távon ott az oszlopok mutatják, hogy mennyi a víztartalom a normál nátrium esetén, ha alacsonyabb lesz a nátrium a sejteken, akkor fölmegy az agyvíztartalma, és utána látszik, hogy még alacsabb lett a nátrium, de mégsem ment fel annyira a víztartalom, pedig 16 nap eltelt. Miért van ez? Azért, mert, ahogy mondtam, a sejtek szabályozás, önszabályozó rendszer van, de ez idő kell, ez alkalmazkodni kell. És ha hirtelen váltunk, akkor fordítva nem képes a szervezet alkalmazkodni. Azt gondolnák, hogy a só az egy egyszerű dolog. 2500 évvel ezelőtt a kínai sárba könyvbe szó szerint megíródott, hogy aki túl sok sót eszik, annak kemény lesz a pulzusa. 4500 év eltelt, és most kezdi a sütőipar és az élelmiszeripar megfelelő szintre állítani a sót, pedig a só az nem csak a vesét, de az ereket, az idegrendszert, a keringést, mindennek ártalmas, só nélkül nem lehet érni persze, de Magyarországon a bevitel az még az óvodákban is az elmúlt években jelentősen meghaladta a tényleges, szükséges mennyiséget. Mi mindent csinál még a vese?
pH-t szabályoz, tehát hogy savanyag, egész életünkben az ellen küszködünk, hogy ne savanyodjunk be, a vizeletünk is mindig savas, ezt a vese szabályozza, és kiüríti ezeket a savakat, és biztosítja a megfelelő pH-t. Ezen kívül lebont, szintetizál mindenfélét, tehát sokkal több, mint amit az általában szoktak gondolni arról, hogy csak úgy kiválasztja a megfelelő anyagokat. Hogy mennyire fontos a vese, arról szól az ábra, hogy milyen a várható élettartama annak, aki egészséges, mekkora sansza van, hogy meghal. Ugye egyre nagy, én már öregvök, én már nem sokára, ugye meg a nagy a sanszom. Akit dializálnak, ott a legfelső, majdnem viszintes vonal, tehát művesére szorul, nincs veséje, az már sokkal fiatalabban is nagyobb az esélye, nagyobb a sansza, hogy el kell távoznia. Akit transplantálnak, tehát egy vesét átültetnek, az a kettő között helyezkedik el, jelezve, hogy milyen jó egy vesét kapni. A civilizációs betegségek, vérnyomás, cukor, stressz, óriási nyomást helyeznek az emberi szervezetre, és a vesét is károsítják, a vese abszolút nem kivétel. Természetesen van genetikai háttér, de összességében a megelőzés nagyon fontos, és nagyon érdekes, hogy nem csak a mozgáshiány, nem csak a dohányzás, de még a lelki tényezők is abszolút befolyásolják az úgynevezett anómiás széteső társadalmak, ahol nincs biztonságérzet, nincs kapaszkodó, ott előbb lesznek vesebetegek a betegek. Az alkohol nem írtam föl, mert az alkohol persze rizikó, kevés alkohol nem, az kifejezetten használ, ha egyéb panasza nincs a betegnek. Kérem szépen, az idegrendszer, azt értettük, hogy befolyásolja a vesét. Vajon a vese működését és a sóvízhártartást még mi szabályozza? Mert a sóvízhártartásban ugye a vese és az idegrendszer nyilvánvaló, de fölvettem oda egy képet, és odaírtam, hogy a belek. El tudták képzelni, én se tudtam volna 15 éve, 20 éve elképzelni, hogy a belekben élő baktériumok anyagcsere terméke befolyásolja a sókiválasztást, a vérnyomást és a veseműködést. Tehát a beleink, ez egy óriási új kutatási terület, és ami még sokkal újabb, hogy kiderült, hogy a bőr alatt só raktárak vannak, tehát az embernek korra, például a bőre alatt jelentős mennyiségű só halmozódik föl, és magas vérnyomásúakban is, és lehet, hogy tulajdonképpen a sóérzékeny magas vérnyomás, az nem is vesebetegséggel kezdődik, hanem esetleg bőr alatti szabályozási mechanizmussal, amiben a nyirokerek, amiben a gyulladásos sejtek, és az egész immunrendszer szerepet játszik. A vese szerkezete és működése rendkívül bonyolult, ennek a sok liter filtrációnak megfelelően, ugye ott látják a jobb oldali ábra, jönne a ér, nagyon sok ér, akkor ilyen kis ér csomók keletkeznek, ezek a glomerulusok, ezek, amelyikben a szűrlet létrejön, akörül egy ilyen kis összegyűjtő medence jön létre, ami persze mint az almát körülveszi, és utána a csövek, amely csövek akár 100-150 kilométer hosszú összességében, és ez a filtrációs ér felett, az a kapilláris, ahol bejön a vér, és ugye filtrálódik a folyadék, amiben benne van a kiválasztandó, az pedig több futballpályányi, és ezt itt egy ábrán látják is majd, hogy hirtelennyében bejön a vér, ugye, és a vér átfiltrálódik, átszűrődik, ugye a nagy molekulák, a nagy anyagok, a sejtek bent maradnak, de a folyadék megoszlik a nyomásnak megfelel, mert itt sokkal nagyobb az érpályában, ugye, amikor megmérik a vérnyomást, ugye, hogy itt egy jelentős higanymilliméter van, ahhoz képest, mint a csövecskében van, tehát jelentős a kimenetel, és ezeken a kis csöveken aztán az visszaszívódik a víznek, a folyadéknak a nagy része. Már 1889-ben egy nagyon híres Golgi nevű ember észrevette, hogy amikor a glomerulushoz, ez a kis érgomolyakhoz jön a bejövőér, mert a kimenőér, ezek a tubulusok mindig visszajönnek oda, és azt mondta, fénymikroszkopa, hogy ez egy szabályozási mechanizmus, ez egy olyan intim találkozás, olyan konzekvens, hogy ez egy szabályozási mechanizmus, és itt lehet látni fölül jobb oldalt
fönt a glomerulus, a kapillárisokkal, alul ez a kis csövecske, amiben belelógnak a sejtek, ez a bizonyos makulum, de ez érzékeli az elfolyó folyadék mennyiségét, az elővizeletet, és ha túl sok neki, akkor olyan anyagokat választ el, ami az ereket összehúzza. És hogyha ezt tanulmányozzuk, akkor a legnagyobb csodálkozásomra pár évvel ezelőtt ott a jobboldali fekete ábrán lehet látni, a bejövő nagy érben, a glomerulus, tehát az érgomolyag előtt, elektromikroszkóppal azt találtam, hogy ugyanolyan lukak találhatók a sejt falán, mint hogyha egy kapilláris lesz. Ugye ezt értjük, egy kapilláris az, amin megy át, mert lukas, oxigén, folyadék, minden. A nagy ér meg nem megy át, mert átmenne, akkor egyszerűen ödémások lennénk mindenütt, hiszen minden szaladnak ki. És ez egy megdöbbentő adat volt. Itt megint látják ott középen, hogy ez egy membrán, ez a belső felülete az oda menő érnek, ami megy a glomerulushoz, és ott igazi lukak vannak. Kérem szépen, ez egészen átütő dolog volt, mindenki csak, senki nem akart elhinni. És az új modern technikával most látni fogják, hogy ez nem csak, hogy létezik, hanem milyen különös. Amit itt látnak például, ott azt az első színes képet, ez egy ilyen érgomolyag, közül verszi a burok, alul megy ki az a cső, ami aztán ugye összegyűjti a folyadékot, és ez a felvétel már nem elektromikroszkóposan egy szöveti metszetben, élő állatban. Ott kering a vér. A vörös vértesteket is lehet látni. Folyadékfiltráció, baloldalt az a nagy szürke, az egy ilyen érgomolyag, egyetlen egy darab, amit az ember ki tud halászni, peszádni, és izolálni, és tanulmányozni. De ami fontos, az a színes képre koncentráljanak, és nézzék meg, hogy van egy függőleges nagy ér, ott bejön a vér, a fekete viszintesek azok a vörös vértestek, alatta a glomerulus, ez a érgomolyag, és lehet látni, hogy egy sárga bejön, és abban a pillanatban, amikor a kapillárisokba beér, akkor minden sárga lesz, mert ott abban a kis érgomolyagban, ami tokkal körül van széve, az a glomerulus, ott átfiltrálódik, és utána elindul, és a nagy széles csövekben, amire mondtam, hogy több mint 100 kilométer, abban elszalad. Maguk az elsők, akik ilyen nyilvánosan látnak élő állatban egy online, tehát teljes normális, ilyen dinamizmussal egy filtrációt. Ebből következőleg sikerült kimutatnunk, hogy abból a bizonyos 180 literből, amit maguk megtanultak már gimnáziumban, hogy ennyi filtrációt, 60 liter nem ott filtrálódik, ahol eddig tanítottuk, egy harmada nem ebbe a tokba lévő és aztán csövekben menő rendszerbe, hanem előtte. Kérdezhetnék, hogy ez mire jó, nem tudom, de újra kell írni a tankönyveket, ezen dolgozunk most. Mindennek következtében ott jobb oldalt látják, ott az glomerulust és a bejövő eret, amire mindig azt hittük, hogy ez egy ér. Egyforma, uniform, teljesen egyforma a szerkete, kiderül, hogy ugye ami vége felé van, az permeablis, ott megy át az a 60 liter, abban nincs renin, stb. A másik része, az meg nem permeablis, miozin van, és így tovább, de a szépsége a dolognak, hogy kérem szépen, ez önökbe változik. Amikor valaki hipertóniás lesz, és olyan gyógyszereket írnak föl, amely befolyásolja csúnya szak renin-angiotensin rendszer, de ez minden, kb. 80%-a az én koromban lévő embereknek már szedi, tehát egy nagyon általános gyógyszer, hogy ezeket gátolják, azoknak ez a határ eltolódik. Újszülöttekben pedig egészen el van tolva. Tehát élő emberben a korral, betegséggel is változik az átmenet ennek a határnak, és orvosi beavatkozása is nagy mértékben meg. Mindig szerettem volna látni, hogy hogy is néznek ezek a lukak, ezek a kis csatornák ki a valóságban. De ma egy jó néhány évtizede atomerő mikroszkópia van, olyan sejt részeket is tudunk látni, ez egy sejtnek egy hihetetlen pici területén, egy 200, ez az átmérő ennek, 50-200 nanométer, tehát a 10 a mínusz 9-en méter. És ezt mi látjuk, és az elképzelésünk az, hogy egyszerre csak ezt a szerkezetet mi majd képesek leszünk a lukakat egyrészt szabályozni, vagy esetleg a lukakat
betömni, bezárni, valamiféle fedőt rátenni, dugót, nem tudom. Minden esetre ezen a nagyon rövid idő alatt talán megérezték, hogy József Attila miért írja azt, és a gazdag életet nyer a salak a buzgó vesék forró kutyain. Miért lelkesedik ezért a veséért? Mert a nagy költők, a nagy művészek mindig megérezték, mi a fontos. De a legnagyobb üzenet, hogy szeressék a veséjüket, gondoljanak rá, a kreatinin szintjüket ellenőrizzék, ez nem önös érdek csak, ez össztársadalmi érdek, mert aki nem vigyáz a veséjére, az hamarabb meghal. Köszönöm a figyelmüket. A Mindenki Akadémiája ön előtt is nyitva áll. Várjuk előadók és nézők jelentkezését is. Holnap Pető Attila közgazdász bebizonyítja önöknek, hogy bárkiből lehet sikeres vállalkozó. Kiderül az is, mire elég egy jó ötlet, mi kell egy vállalkozás beindításához, és ahhoz, hogy meg is valósítsuk álmainkat. Gyakorlati tanácsok következő adásunkban.